Hol volt, hol nem volt. Hetet hét országon is túl. Volt egy öreg halász. Volt annak egy nagyra vágyó felesége. Egyszer egy napon a halász elment a tengerre halászni. Kis idő múlva fogott is egy szép nagy pontyot. Csodák csodája, a ponty kérlelni kezdte. Kedves halász, kérlek, hagyd meg az én életemet. Ígérem, minden kívánságodat teljesíteni fogom. Az öreg halász megsajnálta a pontyot, és visszadobta a tengerbe. Megy haza, kérdezi a felesége. Na, mit fogtál? Fogtam egy szép nagy pontyot. És miért nem hoztad haza? Jaj, úgy könyörgött szegény, hogy hagyja meg az életét. Azt ígérte, hogy minden kívánságunkat teljesíti. Hát, visszadobtam. Hát akkor menj vissza ahhoz a ponthoz, és mondd meg neki, hogy egy szép nagy házban szeretnék lakni, mivel hogy ők csak egy kicsiny, szegényes kunyhóban laktak. Visszamegy a halász a tengerre. Hallod-e, te ponty? A feleségem azt üzeni, hogy egy szép házban szeretne lakni. Hát kis idő múlva elő is bújik a ponty a tengerből. Eredj haza, jó ember! Úgy van, amint kívánta. Teljesítem a kívánságodat. Hazament a halász, s látja, hogy a kunyhójuk helyén egy szépséges kis házikó áll. Boldog is voltám a felesége. De másnap reggel így szólott az asszony. Aj, hallod-e te? Menj vissza ahhoz a ponthoz, és mondd meg neki, hogy meguntam a házat. Egy kastélyban szeretnék lakni, és grófnő akarok lenni. Hát mit volt mit tenni? Lement megint a tengerhez a halász, és kérlelni kezdte a halat. Hallod-e te, ponty? A feleségem, az aringyrongy, mindig pöröl vélem. Elő is bukkan kisvártatva a ponty. Hát mit akar a te feleséged? Kastélyban akar lakni, grófné szeretne lenni. Eredj haza, jó ember! Úgy van, amint kívánta, mondotta a hal, és eltűnt a tengerben. Megy haza az öreg halász, hát látja, hogy a szép házuk helyén egy ragyogó szép kastéllyel. Boldog is voltám a felesége. Na te asszony, most már elégedett vagy a sorsoddal? Bizony, hogy ne lennék elégedett, mondotta a feleség. De másnapra virradólag ismét megszólalt. Hallod-e? Menj vissza ahhoz a ponthoz, és mondd meg neki, hogy királyné akarok lenni, palotában lakni. Aj, szomorú volt most már az öreg halász. De mit volt mit tenni? Lement a tengerhez, és megint kérlelni kezdte a pontyot. Hallod-e te, ponty? Az a ringyrongy az én feleségem. Mindig pöröl vélem. Hát mit akar a te feleséged? Aj, királyné akar lenni, palotában lakni. Eredj haza, jó halász. Úgy van, amint kívánta. Hazamegy az öreg halász, hát csak úgy káprázik a szem a sok fényességtől. Gyönyörű szép palota áll a kastély helyén, ezer meg ezer katona hajbókol neki. Mire végre megtalálja a feleségét a sok termen és szobánál, kérdi is őt. Na, most már ugye elégedett vagy a sorsoddal? Jaj, hogy ne lennék elégedett, jó uram, boldog vagyok.
Másnapra virradólag ismét így szólott a felesége. Hallod-e te, eredj vissza a tengerhez, és mondd meg a ponynak, hogy császárné akarok lenni, és olyan palotákat és várakat akarok, amilyet még senki se látott. Aj, szomorúan lement a halász a tengerhez megint. Hallod-e te, ponty? Az a rinyrongy az én feleségem, mindig pöröl vélem. Zavaros lett a tengervize. Várni kellett, míg előbukkant a ponty. Hát mit akar a te feleséged? Császárné akar lenni, és olyan palotákat, várakat szeretne, amilyeneket még nem látott a világ. Hát, ugyan nem dolgozott meg érte, de eredj haza, jó ember, úgy van, amint kívánta. Hát, hazamegy a jó halász, nem győz csodálkozni a sok fényességtől, pompától, olyan paloták és várak fogadták, amilyeneket még soha nem látott. Na de most már boldog vagy-e? Kérdi a feleségét. Boldog vagyok, mondta a felesége. De másnap reggelre ismét megszólal. Jaj, menj vissza a ponthoz, és mondd meg neki, hogy a világ úrnője akarok lenni. Azt akarom, hogy mindenki nekem hódoljon, mindenki nekem hajbókoljon. Visszamegy a halász a tengerhez, és ismét kiáltozni kezd. Hallod-e te, ponty? Az a rinyrongy az én feleségem. Mindig pöröl vélem. Haragos lett most már a tengervize. Hullámzott, tajtékozott. Hosszú idő telt el, míg a ponty előbukkant a vízből. Hát mit akar a te feleséged? A világ úrnője szeretne lenni. Azt akarja, hogy mindenki neki hódoljon. Hát, jól van. Azt akarja, hogy mindenki az ő parancsát lesse, és nem dolgozik. Jól van, ha így gondolja. Hát ismét halászok lesztek, és kunyhóban laktok. Visszament a halász. A feleségét ott találja, a régi halászkunyhójukban. Meg is változott az asszony, nem vágyott már nagyra, de rég dolgos asszony lett belőle, és boldogan éltek